Azért a Márkó se viselte el ezt az ember. De nem kiabált fel egyszer. Mi? Egyszer se kiabált fel. Mi? Egyszer se kiabált fel, maximum vörös fejjel elment, de nem kiabált. Jó, hát a Márkó nem kiabált, az nem olyan volt, az mert annak volt. Meg az növeknek Hello. felelőssége volt, nem te vagy az Mi vezető. is Neked Giovanni. semmi felelőssége. That's my dog. Rögtön hozzám jön, Suzi, mi van? Is Mi of van, Giovanni. hogyha ez koszos? Is of dog. Suzi, mi van, hogyha ott a guli De koszos? se, ez nem felelősség, Albert is oda megy Suzi, 40. Is Albert is oda megy Big 40. Sleepy Dog. Egyszer nem hallottam még ott, ezt te is, mindenki ezt oda Mert én megy ezt magamra veszem, Is hogy of ez az fat én the dog. felelősségem. De nem a te felelősséged. Hát de akkor kiért? Nem. Ki van írva, hogy a higiéni felelős a Jaj, Barcsó ki van Gábor? írva, de őt hívták a muszhely miatt is be a önkúzéhez, klubba. Yeah. Nem téged, nem a Barcsó Me is Gábor. of big sleepy guy. Ő a vállalkozó. Leave me alone. Yeah. Legyél egy This kicsit me. türelmes.